Sziasztok, én KillerSkeleton04 vagyok, és ez a redstone-ozás a kezdőbbek kedvéért. Tehát annyit mondok, hogy hát nem ez a címe, hanem hogy ez már nem bemutatom, hogy mire jó ez a redstone, mire jó, hanem építek nektek egy különleges lépcső, amit felhasználhattok mondjuk ha építetek, akik nem értenek a redstone-hoz, építetek egy ilyen pályát, amivel meg kell keresni egy kart. Ezt a kart, itt a kar, amit meg kell... Annyit mondok, én jobban szeretem, ha a kar falon van. Igen, itt a kar. Ezt meg kell keresni. És... hát ez most ilyen pici. Na várjál, elmagyarázom. Meg kell keresni a kart, és megépítem a pálya elejét, a redstone később, és itt van egy ilyen nagy fal, tehát így jössz, és akkor meg kell keresni a kart, de ami nem találtad meg, itt egy nagy fal van, aminek így bírsz tovább jutni. És ugye nem bírsz semmit csinálni. És itt az a kar, és ha megtalálod, akkor ebből lesz egy lépcsőzet felfelé. Na és ezt fogom nektek megépíteni, így gyorsba. Hát, igen. Itt nézzétek, szépen lassan csinálom. Ez bármilyen magas lehet, az nem számít. És de így a legjobb, ne bírjunk felugorni. Ugye itt vannak ezek. Fontos, hogy egy kockával kint itt van, itt a pálya, és ezek nem rögtön, tehát nem így vannak, hanem egyel arrébb, mert hogy kellenek rá ezek a kockák, amiket kitol, és hogyha ezek már itt vannak a lépcső formában, akkor már is felbír jutni a bizonyos játékos. Így megcsinálod, szépen befelazod, itt van, ragacsos dugattyú kell hozzá. Tudom még egyszer, hogy így 2 kocka ide, egy ide, aztán meg így szépen lefelé megépíted. Ja, most én rontottam el. Én magam elrontottam, aki ezt a videót fel akarja tenni, azért már gáz. Mint van egy ismerősöm, Armin Nagy, az csinált ilyen csapda bemutatót. Mondta nekem a suliba, hogy most csoport, osztálytársak vagyunk, hogy annyit hibázott videó közben, hogy az csak minden egyes csapdánál elkövetett egy hibát. Bocsánat, ha sok időt becsérelek arra, hogy kiszépítgetem. Na, itt vagyunk. A legjobb ezt úgy lehet, hogyha egy ilyet teszel ide, egy vöröskő jelismétlőt. Jaj, még meg sem mutattam, hogy mi kell ehhez. Kell egy ilyen kocka, ragacsos dugattyú, redstone, vöröskő jelismétlő és kar. Hát ezt kreatívba csináld, úgy könnyebb. Na oké, meg volt, mindent elmagyaráztam. Oké, itt szépen így bekötöd, ez még nem végleges bekötés, hanem így kihúzod még egyre, még egyet, és így. Ez a vöröskő jelismétlő még arra jó, hogy hát ez meghosszabbítja a jelet. Sokan azt mondják, hogy a redstone fákja hozzá, ami hosszabbítja meg, de ez is alkalmas rá, csak ez, mivel ez, annyit mondok, hogy ez megkéslelteti, tehát itt ezt lehet húzgálni, és minden jobban hátra van húzva, annál többet késik a jel, avagy ha meghúzod a kart, nem rögtön kijön a dugattyú, hanem kicsit később. Gondolom elmagyaráztam mindent így erről a rendszerkéről, de közben nézzétek, hogy hogy csinálom, én gyorsan szoktam dolgozni, azért bocsánat, aki nem bírja nyomot követni. Na, ez fontos, hogy fedd be.
rántottam. Jó, mindegy. Így. Ezt hagyd ki, mert nem megy át a jel. Úgy, most átmegy, így. Így. Itt ez a kar, ebből így, a blokkon átmegy a jel, így szépen vezeted, ide tegyél egy ilyet, és így bekötöd, ide lentre is rak egyet. És nézzétek, nincs lépcső, van lépcső. Nincs lépcső, van lépcső. Ugye, hogyha nincsen lehúzva, akkor itt szépen felbírsz sétálni. Lehúzva, vagy jó, hülye vagyok. Ha nincsen felhúzva, akkor nem bírsz feljutni. De ha lehúzod a kart, rögtön egy lépcső lesz itt, és simán felugrálsz. Van ennek egy másik verziója, amiben megjelenik a vöröskő fákja is ez. Itt annyi, hogy ezt szétszeded, ide teszed, úgy. Itt ezt kiásod, így, például így, csinálsz ide egy ilyet, így néz ki a pálya, igen. Ugye itt a lépcső, és hát így bevered ide a fejedet, de ha lehúzod a kart, ez a lépcső eltűnik, és simán tovább sétálsz. Ugye? Hát ezzel így lehet kalkulálni, de tudom, hogy ez a lépcső, hogy ha kinyitod úgy jössz tovább, de ez nem egy. Valamivel simán csinálsz egy ajtót is, és akkor azt nyitogatod, de hogyha mondjuk egy olyan pályán vagy, hogy sok benne az ilyen feladat, hogy több kar. És itt van a következő, hogyha ezt az egészet nehezíteni akarod, hogy feljusson ide a játékos. Így. Hogy kettő kart kell megkeresni. Akkor nem így összekötöd, mert így, ha lehúz, megtalál egyet, már is aktiválódik. Megmutatom ezt a rendszert, ami egy nagyon egyszerű kis rendszer. Mindenhova teszünk egy vöröskőfáklyát, összekötöd, és vele szembe egy ilyen kis rendszert alkotsz. Mindenki látja? Na, ilyet. És ettől, most nézzétek, így néz ki a vöröskőfákja, de ez meg így néz ki. És ez a jeletlen vöröskőfákja, ami ugye a vöröskőfákja egy olyan tulajdonsággal látták el a tervezők, hogy ha jelet kap, akkor hogy csináljam meg? No, tehát, hogyha jelet kap, akkor na miért nem alszik ki? Akkor kialszik, és igen, előbb azért rontottam el, mert a redstone fákja, ha így van, így nem oldja ki egymást. De ez a fákja a kockán rajta van, és így, akkor viszont már eltűnik a jel. Na és egy ilyent kell létrehozni, látjátok? Így összekötöd szépen az egészet, ilyet hozol, lehúzza ezt, és látjátok? Elmegy a jel, most, hogy lehúzza, már csak egy jel táplálja ezt az egészet. Nem azért van ez nem azért világít, mert ez még mindig jelet ad, azért, mert ez adja még mindig a jelet, és így már csak egy darab táplálja, de még nincs meg a lépcső. A másikat is megtalálja, rögtön jelet ad. Látjátok, nem ad jelet. És itt szépen felsétál a játékos. Hát, meg sok ilyen videó lesz, ami ilyen nagyon egyszerű rendszerek, és egyszerre 2 darab dolgot mutatok be benne. Hát ebbe először ez. Hát ezzel majd lehet, majd csinálok egy jó kis kar-kód kombinációt, lehet vele, így lehet kar kombinációt akar csinálni.
De majd megmutatom, hogy kell olyat csinálni, hogyha rossz kart húzol le, akkor nem nyílik ki az ajtó. Hogy lehúzod a jó karokat, kinyílik, lehúzod egy másikat, és bezárul, hiába, hogy le vannak húzva a jó karok. Na, hát ez a videó ennyi is lenne. Sziasztok!